Mielőtt belekezdenénk, lenne egy kis kérésem hozzátok. Szeretném elérni az 1000 feliratkozót, ez a szám nagyon sokat jelent nekem. Kérlek, kattintsatok a feliratkozás gombra. Nektek ez csak egyetlen kattintás, de nekem hatalmas motivációt ad a következő videók elkészítéséhez. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek. A hegyet sötétség borította. Az a fajta hideg, abszolút sötétség, ami 2 mérfölddel a tengerszint felett uralkodik, ahol még a csillagfény is alig hatolt át a ritka levegőn, ahol minden mozdulat fájdalmas lélegzetvételt jelentett, és minden mozdulat megduplázta a szükséges energiát. Elena Thorne világa egy üveggömbre szűkült össze. A 12-szeres nagyítású Schmidt & Bender távcsövön át egy férfi hőtérképét látta, aki nem tudta, hogy 90 másodperc van hátra az életéből. 1400 méter, alig másfél mérföld, a célpont egy kőfallal körülvett udvarban ült, amit egy tűzfénye világított meg hátulról, teljesen tudatlan arról, hogy a halál egy olyan gerincről figyelte őt német optikán keresztül, amit soha nem látott. A lélegzete percenként 6-ra lassult, a pulzusa stabilan tartotta az 52 ütést. A hideg átcsípte az álcázó ruháját, de már egy órája nem érezte. A hideg most csak információ volt, adat, amit bele kellett számolnia a lövésbe. Mellette Marcus Hale kapitány kezelte a céltávcsövet olyan takarékos mozdulatokkal, amelyek alig zavarták meg a levegőt. 36 éves, 14 éve a csapatnál, és már a legendák között is legendának számított. Mindent megtanított neki, ami számított. Hogyan kell a sötétben a szélirányt olvasni a csillagok remegéséből, hogyan kell megtalálni a csendet a szívverések között, ahol a puska inkább a gondolat meghosszabbítása, mint eszköz. Szél 270 fokról 12 mérföld per óra. Suttogta Hale, hangja alig volt hallható 6 hüvelyk távolságra is. Hőmérséklet csökken, célpont mozdulatlan, megvan, szellem. Szellem. A hívójele nem azért kapta, mert csendes volt, bár az volt, hanem mert a célpontjai soha nem hallották megközeledni, mások sem. Fiatalon tanulta meg, hogy a csend hatalom, hogy a szavak elterelnek, amelyek miatt emberek halnak meg, hogy a beszéd és a lövés közötti tér az, ahol a hibák lakoznak. Elena apró beállításokat végzett az MK-13 Mod 7-esen. A 3000-es Winchester Magnumot erre tervezték, 220 Grainor Sierra Match King üreges csúcsú lövedék, tökéletesen kézzel töltve. Torkolati sebesség 2900 lábperszek. Ezen a távolságon a lövedék közel 60 lábnyit esne, repülési idő 2,8 másodperc. Elég hosszú ahhoz, hogy a föld elforduljon alatta, elég hosszú ahhoz, hogy a szél 3 lábbal balra tolja, ha akár csak fél mérföld per órával is tévedne. Beállította a magasságot, 32 perc szög, ujjai magabiztossággal mozogtak 10 000-szer ismételve. A szélkorrekció 4,2 jobbra, a számok nem találgatások voltak. Fizika volt, személyesre téve. A távcsövön át a célpont felemelt egy rádiót, az Intel szerint a neve Khaled Mansour volt, a tálib logisztikai parancsnok. Az a férfi, aki 3 IED támadást szervezett, amelyek 9 tengerészgyalogost és 2 haditengerészt öltek meg. Valakivel beszélt, élénkkel, szabad kezével gesztikulálva. Fogalma sem volt, hogy ez az utolsó beszélgetése. Elena ujja felvette a lazítást a ravaszon. Első szakasz tiszta, átlép a második szakaszba olyan fokozatos nyomással, ami szinte geológiai volt. Univerzuma a szálkeresztre és a lélegzetvételre szűkült, a szívverések közötti térben, ahol a puska beszélt. Egy éles dörrenés, ami távoli mennydörgésként gurult át a Hindukus felett. A torkolattűz egy 10 másodpercig lobbant fel, azonnal elnyelte a hangtompító. 2,8 másodperc repülési idő, miközben ő a távcsövön maradt, követve, a célpont megrándult, leesett. A rádió kicsúszott a kezéből, és a tűz furcsa árnyékokat vetett, ahogy a teste összeesett. Találat, erősítette meg Hale. Középre, gyönyörű munka szellem. Elena megdolgozta a zárat. Sima, mechanikus. A sárga rész harang egy zenei csengetéssel pattant ki a sziklákon, egy újabb töltényt töltött be, és átvizsgálta az udvart másodlagos célpontokat keresve, fenyegetést keresve. Keressük a kapcsolatot balról.
Hale hangja suttogásból sürgőssé robbant. Több tangó 7 óránál 200 méterre bezárkózla, ahol a világ káoszba robbant. Muszli fények törtek ki olyan pozíciókból, amelyeket elhibáztak, pozíciókból, amelyeknek nem lett volna szabad ott lenniük, pozíciókból, amelyeket az Intel üresnek jelölt ki. PKM géppuskatűz tépte át a levegőt felettük azzal a jellegzetes szakító hanggal, ami szovjet korszakbeli hardvert és az azt használó férfiakat jelentett. Csapdába sétáltak. A célpont Csali volt. Annyira a lövésre koncentráltak, hogy észre sem vették a rájuk záródó csapdát. Visszavonulás. Hale keze megragadta az álcázó ruháját, visszarántva őt a gerincről, miközben lövedékek rágták a sziklákat, ahol a feje 2 másodperccel korábban volt. Mozogj, mozogj, mozogj! Elena hátrált, húzva az MK-13-ast, az elméje forgatókönyveken pörgött. Hány lövő? Hol van az elfogó csapat? Hol van az exfil? A rádió recsent a hangoktól, mind sürgős volt, mind egymásra kiabált. Hale már a távcsövön volt ismét pásztázva. Északkeleti gerinc 500 méter, látom a muszli fényt, másodlagos pozíció, a lézerjelölőt körözik. Egy körözés jelent meg a hang előtt. Egy vékony vörös vonal, ami talán 4 másodpercig Hale mellkasára festődött. Elena látta Hale szemeinek tágulását a felismeréstől, látta, ahogy felé fordul, látta, ahogy őt tolja. A lövedék Hale-t találta el, mielőtt a lövés hangja megérkezett. Szuperszónikus 7,62x54R orosz mesterlövészpuska. A lövedék a mellény páncéllemeze alatt hatolt be, megtalálta a rést és mindent átfúrt, ami fontos volt. Vér robbant a sziklákon, Elena arcán, mindenen. Nem! A szó tépett ki a torkából, de Hale már esett, már eltűnt, bár a szeme még nyitva volt, még tudott, még próbált neki valamit mondani. Elkapták. Súlya beleomlott az ölébe, és a vér forró volt a kezén. Túl forró, túl sok. Az edzése automatikusan működésbe lépett. Nyomás, közvetlen nyomás a sebére. Tömje be gézzel, nyomást gyakoroljon, állítsa meg a vérzést, állj meg! De ennek nem volt megállítása. A lövedék elmetszette a combartériáját, és talán megkarcolta a hasi aortát, és gyorsabban vérzett ki, mint ahogy a fizika megengedné. Fejezd be! A keze meglepő erővel szorította meg a csuklóját, a hangja vérrel buborékolt. Északkeleti gerinc 2800 méter, csendes protokoll, fejezd be! A fény eltűnt a szeméből, pont így. Egy másodperccel ezelőtt Marcus Hale volt a legjobb lövő, akit valaha ismert. A következő másodpercben súly volt az ölében és vér a kezén, és egy ígéret, amit be kell tartania. Elena óvatosan letette. A kezei remegtek. Egész teste remegett, de az elméje egy távoli része, az a rész, amit Hale képzett, az a rész, ami a gondolat és a cselekvés közötti térben élt, már mozgott. Elkapta az MK-13-asát, nehezebb volt, mint az övé, más nulla, de már lőtt vele, ismerte a tendenciáit, tudta, hogy nagy távolságon kissé jobbra sodródik. 2800 méter, több mint 1,5 mérföld, emelkedő, lövés. A szél változott, ahogy a hőmérséklet csökkent a közeledő hajnalkor, és valahol ott a mesterlövész, aki épp most ölte meg a legjobb férfit, akit valaha ismert. A géppuska tűz elhalkult, az elfogó csapat a compoundban volt bekerítve, hangok kiabáltak a rádióban, légitámogatásért, erősítésért, bármiért. Körülbelül 3 percük volt, mielőtt a helyzet helyrehozhatatlanná vált volna. Elena a távcsövön keresztül megtalálta az északkeleti gerincet, pásztázott. Egy halvány alak, egy kissé világosabb kövön. Álcázó ruha, profi munka. Egy olyan mélyedésben, amely tökéletes fedezetet és tökéletes szögeket biztosított. Onnan ölte meg Hale-t, olyan távolságról, amit a legtöbb mesterlövész még csak meg sem próbálna. A kezei megnyugodtak, a remegés megállt. Valami hideg és biztos telepedett a mellkasába, ahol a szíve kellett volna lennie. Futotta a számokat. 2800 méter. Magasság 42 percszög. A szél változik, de átlagosan 8 mérföld per óra nyugatról. Hőmérséklet csökken, a levegő sűrűsége nő.
Coriolis hatás kissé jobbra tolja a lövedéket, a forgás miatti sodródás további néhány hüvelyk. A lövedék 73 lágnyit esne, repülési idő 3,4 másodperc. Ez idő alatt a Föld 14 hüvelykkel jobbra forgatná a célpontot, a szél 32 hüvelykkel balra tolja a lövedéket, a páratartalom és a magasság befolyásolná a légellenállási együtthatót, a normális emberek nem tudnák végrehajtani ezt a lövést. A normális mesterlövészek nem próbálnák meg. De Marcus Hale nem azt tanította neki, hogy normális legyen. Elena beállította a korrekciókat. A tárcsa minden kattintása egy imádság volt. Minden számítás egy ígéret volt. Megtalálta a légzési ritmusát, megtalálta a teret a szívverések között, megtalálta a csendet, amit Hale megmutatott neki, hogy létezik, ha abba hagyod a harcot, és csak hagyod, hogy a pillanat megérkezzen. A távcsövön át az ellenséges mesterlövész kissé elmozdította a pozícióját, beállította a célzást, új célpontot keresett. Elena ujja felvette a lazítást. Első szakasz, második szakasz. A ravasz megtört azzal a tökéletes üvegdarab pattogással. Ez azt jelentette, hogy a puska készen állt az igazság kimondására. Az MK-13 megrándult a vállán. A hang átsodródott a hegyeken és elveszett a hatalmas térben. 3,4 másodperc. A szemén maradt a távcsövön követve, várva. Az ellenséges mesterlövész pozíciója nem mozdult, nem ingadozott. Egy pillanatig azt gondolta, hogy elhibázta. Gondolta, hogy a szél eltolta. A figura összeesett, előredőlt, legördült a kőlejtőn, ernyetten és élettelenül, és végzett. Találat megerősítve, mondta valaki a rádióban egy előső megfigyelő optikával. Ellenséges mesterlövész le. Hogy a fenébe? Elena nem válaszolt. Már visszafelé mozgott Halehez, már mellette térdelt a terjedő vércseppekben, már az ujjait nyomta a nyakára, pedig tudta, amióta a fény kihúnyt a szeméből, nincs pulzus, nincs lélegzet, nincs Marcus Hale, csak egy test volt, aki a mentora és a partnere volt, és az egyetlen ember, aki valaha is igazán látta őt. Az elfogó csapat kivívta magát a compoundból, az X-Fil madarak forrón érkeztek, az orvosok próbáltak dolgozni Halen, de Elena egy pillantással megállította őket. Elment. Az időpazarlás vele azt jelentette, hogy valaki más meghalhatott. Ő maga vitte le a hegyről 6,4 kilométer brutális terepen, miközben a nap felkelt és a hindúkusot valami széppé változtatta, amit nem látott a könnyein keresztül. Senki sem próbált segíteni. Senki sem mondott semmit. Csak egy védőgyémántban formálódtak köré, és hagyták, hogy ő vigye annak az embernek a súlyát, aki mindenné tette őt. Amikor végre elérték az X-Fil pontot, Elena óvatosan letette a helikopter öblébe, elrendezte a kezeit a mellkasán, becsukta a szemét, majd az egész visszaúton a bázisra mellette ült, és nem mondott egy szót sem. Nem beszélt az akció alatt. Ez normális volt, szabványos eljárás számára. A szellemműveletek rádiócsendet jelentettek, ha csak nem volt feltétlenül szükséges. De valami eltört azokban a hegyekben. Valami, ami szavakkal és beszéddel és a saját hangjának hangjával kapcsolatos, mert a hangja nem mentette meg Hale-t, a szavai nem állították meg a lövedéket. A világ minden beszéde nem hozta vissza. Tehát Elena abba hagyta. Egyszerűen abba hagyta. A beszéd azoknak való, akik nem hibáztak meg, az egyetlen ember, aki a leginkább számított. A csend volt az egyetlen, ami maradt neki. Sagefield kiképzőpálya, Arizona, jelen 2023. június 06:00 óra. A magas sivatagi reggel fizikai erővel csapott le. A hőség már a 3 jegyű szám felé kúszott, és a nap alig emelkedett a keleti gerincek fölé. Az a fajta hőség, ami távoli tárgyakat remegővé és táncolóvá tett, ami a levegőt láthatóvá és ellenségessé változtatta. Elena Thorne 30 lábbal a lővonal mögött állt, nézte, ahogy 13 elitlövő acélcélpont, ember alakú, sárgás-barna festéssel, hogy beleolvadjon a tájba, 13 lövész próbálta eltalálni, 13 elhibázta. Némelyik méterekkel, némelyik kevesebbel, de precíziós lövészetben a közel nem számított. Találtál, vagy elhibáztál, nem volt harmadik lehetőség.
A legutóbbi mellélövés 60 méter hosszú és 30 méterrel a célponttól jobbra port kavart fel. Klasszikus szélsodródás, amihez laza magasságtartás társult. A lövész a második ütemben megrántotta a ravaszt, hagyta, hogy türelmetlensége mindent tönkretegyen. Gareth Foss mesterfőfelügyelő az első megfigyelő állásban állt. Egy nehéz állványra szerelt távcsőhöz lapultan. 62 éves, de úgy volt felépítve, mint az erőszak. Egy tapasztalat volt beleöntve emberi formába, és hagyták dermedni arcán olyan időjárás nyomai látszottak, ami 40 év napfényből és sós vízből, valamint olyan dolgok látványából eredt, amelyek véglegesen megjelöltek. 2 bronzcsillag az egyenruháján, egy haditengerészeti kereszt, amiről sosem beszélt, Korea 1952. A kiválasztottak tározó, amikor 18 éves volt, és egy puskát tartott a kínai emberhullám támadások ellen olyan hőmérsékleten, ami -40 fok alá esett. Majd 20 év SEAL-művelet, amelyek még mindig titkosítottak voltak. Majd további 20 év a következő generáció képzése, a hangja lapos és profi volt, de a frusztráció áradt a szélein. Szélnyugatról 9 lökésekkel 12. Hőmérséklet 98 és emelkedik. Súlyos mirázs minden távolságon. Lövedékes és körülbelül 80 láb. Ez a 13. kísérlet. A hadsereg 13 legjobb távollövése. 0 találat. Elena ujjai a bal csuklójára siklottak. Kopott egyenruhája ujjának alatt mindenki elől rejtve, egy iránytű tetoválás díszítette a finom csontokat. Észak, dél, kelet, nyugat. És a közepén olyan apró betűkkel, hogy csak akkor tudtad, ha tudtad, hogy ott van. Marcus Hale északi csillag hívójele. Az ember, akire mindenki támaszkodott, amikor káosz tört ki. Az ember, aki 3 évvel ezelőtt halt meg az ölében. Az ember, akinek ígéretét azzal tartotta be, hogy egyetlen szót sem szólalt meg a műveletek során azóta. Elena mellett állt Lee Caldwell parancsnok, késői 30-as haditengerészeti hírszerzés, éles szemek, amelyek semmit sem mulasztottak el. A JSOC-tól küldték megfigyelőként, és a legtöbb férfihoz képest ezen a lőtéren ő valójában úgy tűnt, megérti, mit néz. Csak itt fogsz állni és nézni? Caldwell hangja alacsonyan maradt, csak Elenának szánta. Vagy meg fogod mutatni ezeknek a srácoknak, hogy hogy kellene kinéznie? Elena nem válaszolt azonnal. Szemei követték a legutóbbi mellélövés becsapódási spriccelését. Túl hosszú, túl jobb. A szél eltolta, de ennél is több. A lövész küzdött a puskával ahelyett, hogy együtt dolgozott volna vele. Megpróbálta erőltetni a lövést ahelyett, hogy hagyná a fizika természetesen megtörténni. 3 év csend tanította meg neki, hogy a nézés többet mond, mint a beszéd valaha is. Végül Elena elővett egy kis jegyzetfüzetet és egy tollat a rakomány zsebéből, szépen, precízen írt. Küzdenek a puskával. Hagyni kell a lövést megtörténni. Caldwell elolvasta és felvonta a szemöldökét. És azt gondolod, jobb vagy? Elena ujjai újra megtalálták az iránytű tetoválását. Egy szívverésnyi ideig valami sötét és súlyos villant a szemében. Gyász, ami elmeszesedett elhatározássá. Bűntudat, ami céllá változott. Írt, tudom, hogy tudok. Amit Caldwell nem tudott, amit senki sem tudott itt, kivéve talán 2 embert, aki mélyen eltemetve volt a JSOC titkosított személyzeti fájjaiban, az az, hogy Elena Thorne hivatalosan nem elismert rekordot tart. Egy lövés, amit olyan körülmények között adtak le, amelyeknek meg kellett volna ölnie őt jóval azelőtt, hogy megérintette volna a ravaszt. Egy távolság, amit a legtöbb mesterlövész elméletinek, nem pedig gyakorlatinak tartott. 2800 méter ellenséges mesterlövész hegyi körülmények, miközben mentora mellett vérzett el a sziklákon. Ez a lövés most a csontjaiban élt. Az életében élt abban, ahogy a kezei megnyugodtak, amikor mindenki másé remegett. Az életében élt a csendben, amit páncélként borított magára. De itt 13 elit operátor között, akik úgy néztek rá, mint egy látogatóra, aki rossz lőtérre tévedt, semmi sem számított. Most csak Elena Thorne első osztályú tengerészgyalogos volt, a csendes. Az, akit beengedtek a fedélzetre, mert valaki a parancsnoki láncban telefonált.
Elena elengedte a karjait és elindult a lővonal felé. A levegő megváltozott, a beszélgetések félmondatban abba maradtak, 13 pár szem követte mozgását kíváncsiságtól egészen a nyílt elutasításig terjedő arckifejezésekkel. Master Chief Voss felemelte a fejét a távcsőből, arckifejezése meglepetésből valami keményebbé villant, valami, ami úgy nézett ki, mint egy férfi, aki egy olyan problémával találkozik, amivel nem akar foglalkozni az első csésze kávéja előtt. Hagyd, hogy a férfiak intézzék ezt, édesem. A szavak maguktól jöttek ki. Alkalmi elutasítás, hamis udvariasságba csomagolva, ez egy első osztályú munka, nem éppen kezdőbarát. A leghangosabb hang balról jött, Cole Draven törzsőrmester 32 éves hadsereg különleges erők úgy volt összeszerelve, mintha tartalék alkatrészekből rakták volna össze a rossz hozzáállás gyárban, a törzsén a Tribal Inc. volt tetoválva. A rekordja azt mondta, hogy 3 évig mesterlövészeket tanított Fort Benningben. Az egója azt sugallta, hogy feltalálta a távollövészet fogalmát. Mesterfőfelügyelő, talán tévedés történt. Draven hangjában ott volt az a hamis udvariasság, ami valójában csak leereszkedés volt nyomódeszkával. Ez haladó precíziós próbák. Biztos vagyok benne, hogy az első osztályú tengerészgyalogos, akárki is ő, a minősítő tanfolyamot kereste. Az nagyjából 2 mérföldre van abba az irányba. Néhányan mások nevettek. Nem hangosan, hogy hivatalos figyelmet keltsenek, de elég hangosan ahhoz, hogy Elena hallja. Elég hangosan ahhoz, hogy pontot tegyenek. Mindent hallott már. 18 éves kora óta hallotta, amióta belépett az első haditengerészeti toborzóirodába, a kételyt, az elutasítást, azt a feltételezést, hogy sokszínűségjelölő volt, nem pedig operátor. Caldwell parancsnok kinyitotta a száját, hogy válaszoljon, de Elena felemelt egy kezet. Állj meg! Ezt elintézem. Voss kényelmetlenül nézett, belegabajodva az utána maradt ösztön és az elismerés közé, hogy valaki felhatalmazással Elenát ezen a lőtéren helyezte el. Újra ellenőrizte a névsorát, az állkapcsa minden elolvasott sorral megfeszült. Thorn, tengerészgyalogos, első osztályú. Elena Thorn, rajta vagy a listán. Felnézett, és a kényelmetlensége fokozódott. Amit nem tudok, az az, hogy miért kapott engedélyt a haladó precíziós próbákra. Ez nem közvéleményformálás, a valódi bevetésekhez szükséges technikákat teszteljük. Csak érettségi szintű. Elena találkozott a szemével, nyugodt, olvashatatlan, a csendje nem alávetettség volt, kontroll volt. 3 év nem beszéd megtanította neki, hogy a csend erősebb lehet, mint bármilyen szó, amit választhat. Végül elővette a jegyzetfüzetét, óvatosan írt, megmutatta Vossnak. Értem a standardokat, 13 lövész próbálkozott 3600 méteren, 13 elhibázta. Ideje egy más perspektívára. A hőmérséklet a lőtéren több fokkal esett. Egy mesterfőfelügyelő kihívása első osztályú tengerészgyalogosként karrier öngyilkosság volt, mindenki tudta. A hierarchia okokból létezett, és azok az okok nem tartalmazták a fiatalabb beosztottakat, akik azt sugallták, hogy a magasabb rangú vezetőknek új ötletekre van szükségük. Draven vigyorja sötétebbé torzult. Más perspektíva. Manifestáld a sorsodat? A lövedék a célpontra. Használd az érzéseidet a matematika helyett. További nevetés. De meghalt, amikor Elena keze a csuklójára siklott, amikor az ujjai megsimogatták a rejtett iránytű tetoválást, egyfajta öntudatlan gesztussal, amely rituálékról, gyászról és a sötétben tartott ígéretekről beszélt. Amikor újra elővette a jegyzetfüzetét, az írása stabil volt, céltudatos, minden szót ugyanazzal a precizitással választott meg, amit minden másban is alkalmazott. Azt fogom csinálni, amit Marcus Hale kapitány tanított nekem. Olvasd el a szelet, old meg a változókat, bízz az alapokban, lőd le a lövést. Hale neve robbanó lövedékként csapódott a tömegbe egy zárt teremben. A szílek pillantásokat váltottak, még Draven vigyora is megingott. A különleges műveleti közösségben mindenki tudta, ki volt Marcus Hale, a legenda, a lövész, aki lehetetlenné tette a lövéseket rutinossá. Az ember, aki mesterlövészek egész generációját képezte, mielőtt titkosított műveletben meghalt volna, amiről senki sem beszélt.
Voss arckifejezése megváltozott, a kétség óvatosabbá vált, valami, ami felidézte a különleges műveleti közösségben Marcus Hale nevét. A legendás lövész, aki lehetetlenné tette a lövéseket rutinszerűvé. Az ember, aki mesterlövészek egész generációját képezte, mielőtt titkosított műveletben meghalt volna, amiről senki sem beszélt. Voss arckifejezése megváltozott, a kétség óvatosabbá vált, valami, ami felidézte a különleges műveleti közösségben Marcus Hale nevét. A legenda, a lövész, aki lehetetlenné tette a lövéseket rutinszerűvé. Az ember, aki mesterlövészek egész generációját képezte, mielőtt titkosított műveletben meghalt volna, amiről senki sem beszélt. Voss arckifejezése megváltozott, a kétség óvatosabbá vált, valami, ami felidézte a különleges műveleti közösségben Marcus Hale nevét. A legenda. A lövész, aki lehetetlenné tette a lövéseket rutinszerűvé. Az ember, aki mesterlövészek egész generációját képezte, mielőtt titkosított műveletben meghalt volna, amiről senki sem beszélt. Voss arckifejezése megváltozott, a kétség óvatosabbá vált, valami, ami felidézte a különleges műveleti közösségben Marcus Hale nevét. A legenda. A lövész, aki lehetetlenné tette a lövéseket rutinszerűvé. Az ember, aki mesterlövészek egész generációját képezte, mielőtt titkosított műveletben meghalt volna, amiről senki sem beszélt. Voss arckifejezése megváltozott, a kétség óvatosabbá vált, valami, ami felidézte a különleges műveleti közösségben Marcus Hale nevét. A legenda. A lövész, aki lehetetlenné tette a lövéseket rutinszerűvé. Az ember, aki mesterlövészek egész generációját képezte, mielőtt titkosított műveletben meghalt volna, amiről senki sem beszélt. Voss arckifejezése megváltozott, a kétség óvatosabbá vált, valami, ami felidézte a különleges műveleti közösségben Marcus Hale nevét. A legenda. A lövész, aki lehetetlenné tette a lövéseket rutinszerűvé. Az ember, aki mesterlövészek egész generációját képezte, mielőtt titkosított műveletben meghalt volna, amiről senki sem beszélt. Voss arckifejezése megváltozott, a kétség óvatosabbá vált, valami, ami felidézte a különleges műveleti közösségben Marcus Hale nevét. A legenda. A lövész, aki lehetetlenné tette a lövéseket rutinszerűvé. Az ember, aki mesterlövészek egész generációját képezte, mielőtt titkosított műveletben meghalt volna, amiről senki sem beszélt. Voss arckifejezése megváltozott, a kétség óvatosabbá vált, valami, ami felidézte a különleges műveleti közösségben Marcus Hale nevét. A legenda. A lövész, aki lehetetlenné tette a lövéseket rutinszerűvé. Az ember, aki mesterlövészek egész generációját képezte, mielőtt titkosított műveletben meghalt volna, amiről senki sem beszélt. Voss arckifejezése megváltozott, a kétség óvatosabbá vált, valami, ami felidézte a különleges műveleti közösségben Marcus Hale nevét. A legenda. A lövész, aki lehetetlenné tette a lövéseket rutinszerűvé. Az ember, aki mesterlövészek egész generációját képezte, mielőtt titkosított műveletben meghalt volna, amiről senki sem beszélt. Voss arckifejezése megváltozott, a kétség óvatosabbá vált, valami, ami felidézte a különleges műveleti közösségben Marcus Hale nevét. A legenda. A lövész, aki lehetetlenné tette a lövéseket rutinszerűvé. Az ember, aki mesterlövészek egész generációját képezte, mielőtt titkosított műveletben meghalt volna, amiről senki sem beszélt. Voss arckifejezése megváltozott, a kétség óvatosabbá vált, valami, ami felidézte a különleges műveleti közösségben Marcus Hale nevét. A legenda. A lövész, aki lehetetlenné tette a lövéseket rutinszerűvé. Az ember, aki mesterlövészek egész generációját képezte, mielőtt titkosított műveletben meghalt volna, amiről senki sem beszélt. Egy másik SF mesterlövész felé hajolt, és valamit motyogott, amit nem lehetett pontosan hallani, csak töredékeket. Valami a sokszínűségbérlésekről, az pipált be a dobozokat mentalitásról és a csökkentett színvonalakról. Elena hagyta, hogy a zaj feloldódjon, hagyta, hogy a szél részévé váljon, a hűség vibrálásának részévé, a nem számító környezeti adatok részévé.
Rosszabb dolgokkal nézett szembe hegyeken, ahol a tévedés azt jelentette, hogy emberek haltak meg, ahol a rossz döntés azt jelentette, hogy zászlóba csavart koporsóban térnek haza. Ez csak számok, fizika és légzés szabályozás volt. Ezt tanulta meg apjától egy tejkratán a Red Mesa sivatagban, amikor 7 éves volt. Warren Tormester, mesterlövész, az USMC tagja, a sivatagi vihar veteránja, aki megtanította neki, hogy a puska az elme meghosszabbítása, aki 4 évvel ezelőtt halt meg az öbölháború szindrómában. A kémiai expozíció martalékul ejtette a tüdejét, míg szárazföldön fulladt meg. Ezt finomította Marcus Hale 4 évnyi küldetésen keresztül, amelyek titkosak lettek volna, amíg ő maga is öreg és ősz nem lesz. Ez volt az aki. Elena beállt a távcső mögé, a világ beszűkült, összenyomódott, amíg minden, ami létezett, belefért a nagyított üveg körébe. 3600 méterre egy acél sziluett vibrált a hőségben, alig látható, szinte maga is délibáb volt, várt. Voss a céltávcső mögé állt, hatékony és professzionális mozdulatokkal, a hangja mértanias volt, mentes a korábbi alkalmi lekezeléstől. Most üzletről volt szó. A színvonalak, függetlenül attól, ki tartja a puskát. Szélnyugati 9 mérpóhár 12 mérpóhárig felkapva, hőmérséklet 98 Fahrenheit, barometrikus nyomás 29er 87 délibád. Erős 2000 méteren, közepes 2500-nál, könnyű a cél mögött, irány 078, távolság 3600 méter, magasság plusz 47 lád. Elena minden részletet magába szívott, hagyta, hogy az információ úgy áramoljon az elméjében, mint a víz, amely megtalálja a szintjét. A nyugati szél jobbratolódást jelentett a lövedékre. A felkapó szélmintázat azt jelentette, hogy vagy meg kell várnia a mélypontot, vagy tárcsázni kell a maximális korrekciót, és el kell fogadnia a varianciát. A magassági előny csekély volt, 47 láb 2 mérföldön alig regisztrálódott, kicsit laposabb röppálya, talán 2 ívperc különbség, nem elég a fundamentális matematika megváltoztatásához. A Schmidt és Bender távcsőbe nézett, maximális nagyítás 45-szeres. A sziluett a látómező negyedét foglalta el, vibrálva, mint valami zavaros vízen át látott dolog, a délibád történeteket mesélt, ha tudta, hogyan kell hallgatni. Közel a csőhöz balról jobbra sodródott, erős áramlat, 2000 méteren az áramlás intenzívebbé vált, a sziklákból kiáradó hő heves torzítást hozott létre. Körülbelül 2500 méteren a minta kisimult, azután könnyebb mozgás, nyomok a terepen, dőlő cserjék, emelkedő por. Elena elméje kiszámításokat futtatott, amelyek olyan automatikussá váltak, mint a légzés. Lövedék 350 grénos csúcstechnológiás lézer. 375 csitak. Csősebesség 2900 lábperced. Ballisztikai együttható 0,890. Repülési idő 3600 méteren körülbelül 4,2 másodperc. Ebben a 4,2 másodpercben a gravitáció 985 hüvelykkel több mint 80 lábbal húzza le a lövedéket. A lövedék olyan röppályán kezdte meg repülését, amely mintha a felhőket célozná, csak hogy ívben lefelé és lefelé és lefelé ívet írjon le, amíg vagy a célt, vagy földet talál. 325 ívperc emelkedésre volt szüksége. A 40 mA sínes rendszere előnyt adott neki, de a torony még mindig 285 mOA beállítást kattintott. Minden kattintás precíz, minden beállítás kiszámított. A szél volt az igazi fenyegetés. 9 mél/h átlag 12-ig felkapva azt jelentette, hogy a lövedék jobbra sodródik. Alapszél 68 mOA a stabil 9 mérföld/órás oldalszélhez. De a széllökések változókat adtak hozzá. 8 további ívperc a maximális eltérés figyelembevételéhez. Majd a tényezők, amelyeket a legtöbb lövész elfelejt, Coriolis hatás a földforgása a lövedék repülése alatt. Ezen a távolságon nyugatra lőve ez 2,3 moát adott jobbra. Pörgés sodródás a húzagolástól további 0,7 moa jobbra, teljes szél 79 moa. Elena keze a tornyokhoz mozdult, minden kattintás szándékos volt, minden beállítás ígéret volt.
Az emelkedési torony precíz mechanikus kattintásokkal forgott, 285 moa, a szél torony követte, 79 moa. A lélegzete Hale ritmusára állt be, amit 10-szer gyakorolt. 4 számolásos belégzés az orron keresztül, 6 számolásos kilégzés enyhén nyitott ajkakon keresztül. Találd meg a lélegzetek közötti teret, ahol a test megáll, ahol a szívverés lelassul, ahol a világ A irányzékra, a célra és az őket összekötő matematikára szűkül. Mögötte 13 pár szemet érzett, 13 ember, aki egész karrierjét a legjobbak létére töltötte. Néztek egy nőt, akit lekezeltek, és aki megpróbált valamit, amiben mindannyian kudarcot vallottak. A nyomásnak el kellett volna nyomnia, kézen remegést, lélegzetvétel megtorpanást és kételybe sudródó elmét kellett volna okoznia, de Elena megtanulta a nyomást hegyeken, ahol a kudarc halált jelentett. Megtanulta, miközben Marcus Hale vérzett a karjaiban, és ellenséges tűz tétte szét körülötte a sziklákat. Megtanulta egy 2800 méteres lövés során, amelynek lehetetlennek kellett volna lennie, de szükségessé vált, mert nem volt más választás. Ez csak egy célpont volt, csak acél, csak matematika. Az ujját a ravaszra mozdította, elkezdte felvenni a holtjátékot. Az első szakasz sejmesen simán jött. Jó ravaszmunkát végzett a fegyvermester. Most a második szakaszra lépett. Egyenletes nyomás, rángatás nélkül, várakozás nélkül, csak fokozatosan elkerülhetetlen, $20, hogy még a földet sem találja el. Draven hangja átvágta a lőteret. Elég hangosan ahhoz, hogy elterjedjen, elég hangosan ahhoz, hogy elterelje a figyelmet, elég hangosan ahhoz, hogy felrobbantsa a fókuszt, mint egy áttörő töltet egy csendes szobában. Alacsony, gonosz kuncogások követték. Elena ravasz ujja megfagyott. A lövés összeomlott. A világa, amely tökéletes csendre szűkült, visszarepült a zajba és a hőségbe, és abba az érzésbe, hogy olyan férfiak nézik, akik azt akarják, hogy kudarcot valljon. Felemelte az arcát a tusától, hangosan kilélegzett. A pulzusa megugrott, az adrenalin elárasztotta a rendszerét, harc vagy menekülés válasz a figyelemelterelésre a legrosszabb pillanatban. Most mindent érzett. Voss óvatos elvárásának súlya, Caldwell hite a vállán nyomódott, Draven megvetése, mint fizikai dolog a levegőben, és mindez alatt, mélyebben és nehezebben, Marcus Hale szelleme figyel, ítélkezik, azon gondolkodva, vajon tényleg tanult-e valamit is. Elena becsukta a szemét. 3 másodperc. Ennyit engedélyezett magának. Ebben a sötétségben megtalálta apja hangját. Master Gunnery Sergeant Warren Thorne, USMC. Az ember, aki megtanított lőni, mielőtt még rendesen biciklizni tudott volna. A lövészet meditáció, Elena. A csendkontroll, a szavak elterelések, amelyek halált okoznak az embereknek. Myrt Hale hangja durva és biztos, 100 különböző lőterekről és 1000 különböző lövésről. Szellem, a puska nem törődik vele, mit gondolnak. A szél nem törődik vele, milyen rangot viselnek. Ami számít, az a befektetett munka, és hogy bízol-e az alapokban. Kinyitotta a szemét, a remegés megállt, a zaj visszahúzódott az adatok közé, Elena ismét a üveg mögé állt. A körülmények kissé eltolódtak, a szél tisztább mintába rendeződött. Valójában jobb most. Stabil 9 mA/pH, nincs széllökés, a hőtartó réteg stabilizálódott, ahogy a nap magasabbra emelkedett, a szél beállítását 77 ívpercre csökkentette. Kisebb korrekció, de számított. Ezen a távolságon egy ívperc közel 40 hüvelyk volt, ha rosszul csinálta, méterekkel hibázott. A lélegzete visszatért a ritmushoz, 4 be, 6 ki. Találd meg a csendet. Ezúttal kizárt minden világot. Draven nem létezett, a figyelőlövészek nem léteztek, még Voss és a céltávcsöve is irrelevánssá vált. Csak az irányzék létezett, csak a távoli sziluett, amely a hőség vibrálásában hullámzott, csak a ballisztika hideg matematikája és a 10 000 órás gyakorlás meleg bizonyossága. Az ujja a ravaszon pihent, az első szakaszon át a második szakaszba mozdult, egyenletes nyomás épült fel, mint egy gletszer előre nyomulása, lassú, elkerülhetetlen, megállíthatatlan. A puska keményen belecsapódott a vállába, a durranás ítéletként gördült át a sivatagon a hang sebességével.
A cső robbanása port kavart fel, és a visszarúgás egy hüvelyknyire visszalökött, mielőtt helyreállt volna, és visszatért volna az üveghez. 4,2 másodperc repülési idő. A leghosszabb 4,2 másodperc, amit azóta élt át, mint azon az éjszakán a Hindukusban. A távcsövön keresztül követte, nézte a vibrálást, nézte a déli bábmintákat, nézte a becsapódás fröccsenését, amely megmondta volna, hol ment a lövedék. A célpont erőszakosan megugrott. A fém 2 mérföld nyílt sivatagon átvívő hangon csengett, a sziluett megbillent a tartóján, és leült. És még 3600 méterről is látható és tagadhatatlan volt a becsapódás. Tökéletlen, középső rész, hold középen, pontosan ott, ahová célzott. 3 teljes másodpercig a lőteret abszolút csend uralkodta. Aztán Voss hangja mindentől mentesen, kivéve a professzionális értékelést és talán a kételkedés legfinomabb árnyalatát. Becsapódás középső rész, megerősített találat. Valaki Elena mögött egyetlen szót lélegzett ki, amely lehetett ima, lehetett átok. Jézus! A csend megtört. Egy tengerész elkezdett tapsolni, eleinte lassan, majd gyorsabban, mások csatlakoztak. Még Draven SF csapattársai is bólintottak, mintha valami olyat láttak volna, ami átírta a lehetőségekkel kapcsolatos felfogásukat. Elena mozdulatai automatikusak és precízek voltak a puska tisztítása. Biztosította a fegyvert, kivette a tárat, kinyitotta a zárat, vizuálisan és fizikailag megerősítette, hogy a kamra üres. A biztonsági rituálék, amelyeket addig gyakoroltak benne, amíg reflexé nem váltak, felállt. A lábai furcsán, súlytalannak tűntek, mintha elúszhatna, ha nem koncentrálna a talajon maradásra. A tömeg felé fordult, arcán sokk, néhányan tisztelet, néhányan ámulat, és Draven szemében valami, ami félelemnek tűnt, rosszul álcázva haragnak. Caldwell parancsnok elrejtett vigyorral viseltetett. Voss főmester úgy nézett ki, mintha a világ megdőlt volna a csizmája alatt, és még mindig kereste a vízszintet. Elena keze a csuklójára sodródott, az ujjával a pólója ujján át körbejárta a kompász tetoválást. Marcus, remélem ezt láttad. Remélem bárhol is vagy, tudod, hogy nem pazaroltam el, amit adtál. Voss elvált a céltávcsőtől, és megfontolt léptekkel feléje sétált. Az arckifejezése olvashatatlan volt. Évtizedek parancsnoki jelenléte, könnyű értelmezés nélkül. 3 lábnyira megállt, kinyújtotta a kezét. Hát ez egy lövéstengerész, abszolút tankönyvi. Elena kezet fogott vele. Erős fogás, professzionális, nincs játék, csak egy lövész ismeri el a másikat. Hol tanult meg így olvasni a szélben? Voss hangja őszinte kíváncsiságot hordozott. Na, ezt nem tanítják semmilyen standard kurzuson. Elena elővette a jegyzetfüzetét, óvatosan írt és megmutatta neki. Marcus Hale kapitány, ő tanította meg látni, mit mond valójában a déli báb, nem azt, amit én akartam mondani. Voss lassan bólintott. Valami megváltozott az arcán. Az ellenállás, a szkepticizmus elolvadt valami közelebb álló tisztelethez, felismeréshez, hogy a kompetencia mindenen felül áll. Tartozom neked egy bocsánatkéréssel. A szavak úgy jöttek ki, mintha valamibe kerültek volna neki, mintha a hiba elismerése ellenkezett volna 40 évnyi kondicionálással. Feltételezéseket tettem, a feltételezések nem számítanak, a kompetencia számít. És te éppen bemutattad a tiédet oly módon, hogy nem hagy helyet az érvelésnek. Mielőtt Elena válaszolhatott volna, Draven hangja vágott át. Kétségbe esett most. Hangos, olyan módon, ami pánikra utalt. Rosszul irányított. Nem lehet, annak kellett volna lennie, nincs módja. Széllöket, hőség, vibrálás. Ez egy szerencselövés, annak kellett lennie. Caldwell hangja élesen, mint egy penge válaszolt. Szeretnéd, ha újra megcsinálná? A kérdés izzó levegőben lógott, Voss Elenára nézett. Valami megváltozott a tekintetében, nem egészen elfogadás, arra még idő kell, de elismerés. Elismerés, hogy a képességei révén szerezte meg a jogot a jelenlétére, nem papírok által. Thorn, maradt még egy töltény a táradban.
Ha be akarod bizonyítani, hogy ez nem volt szerencse, akkor érdemes lesz használni. Elena a szemébe nézett, elolvasta a kihívást. Nem ellenséges, hanem őszinte. Tudni akarta, hogy átverése vagy a valódi dolog. Tudni akarta, hogy meg kell-e változtatnia a világnézetét, vagy ragaszkodhat-e a kényelmes feltételezésekhez, amelyek meghatározták a karrierjét. Egyszerűen bólintott, miután visszalépett a Barrett M82-től. A puska még meleg volt az első lövéstől, még mindig tartotta a nullázást, még mindig türelmesen várt arra, hogy a matematika ismét megszólaltassa. Ezúttal nem volt szüksége kiterjedt előkészületekre, már ismerte a körülményeket, már megértette a puska hajlamait, már a fejében tartotta a számításokat, mint egy elfelejtett dart. Ez már csak a végrehajtás volt. Új szélértékek azonban, új páraképződmények, az a láthatatlan változó, amely a legendákat a majdnem eltaláltaktól elválasztotta, a részletek, amelyek a jó és a tökéletes különbségét jelentették. Elena visszakapta a pozícióját, megtalálta az arctámasztását, megtalálta a légzési ritmusát, megtalálta a szívverések közötti teret, ahol Marcus Hale megtanította neki, hogy az lehetetlen, csak nehézzé válik. A szél kissé enyhült. 7 mérföld per óra állandó lökések nélkül, valójában tisztább körülmények, mint az első lövésnél. A szélbeállítást 72 MOA-ra állította. Kicsi beállítás, de számított, 3600 méteren minden perszög majdnem 40 hüvelyket jelentett. 4 számolás belégzés, 6 számolás kilégzés. A világ a szálkeresztre és a célpontra szűkült, és a matematikára, amely áthidalta közöttük a szakadékot. Az ujja a ravaszra mozdult, felvette a holtjátékot. Az első szakasz sima volt. A második szakasz geológiai türelemmel építette a nyomást, a Barrett ismét megszólalt. Éles pattogás gördült át a sivatagon, torkolattűz és visszarúgás a hosszú várakozás során, míg a fizika elvégezte a munkáját. 4,2 másodperc. Elena az üvegen maradt, követve, nézve a csillogást, nézve a becsapódást, a célpont megrándult, fém énekelt, újabb tökéletes találat. Talán 2 hüvelykkel balra az első lövésétől. Szélváltozás, de még mindig center mass, még mindig tagadhatatlan, még mindig tökéletes. Foss hangja magán viselt egy olyan árnyalatot, amely talán csodálat volt, rosszul álcázva szakmai értékelésként. Becsapódás, center mass, második megerősített találat 3600 méteren. A csend ezúttal másképp tört meg. Nem fokozatosan épülő taps, hanem robbanásszerű felismerés, hogy valami ritka dolog tanúi voltak, valami, ami felülmúlta a normál kiválóságot, és olyan teljesítménnyé vált, amelyről az emberek évekig beszéltek. Az egyik szíl nyíltan vigyorgott, mások hitetlenkedve rázták a fejüket, tisztelettel vegyítve. Még Draven csapattársai is lenyűgözve néztek ki. Korábbi gúnyjuk elfelejtődött a tagadhatatlan készség láttán. 2 egymást követő találat 3600 méteren nem volt szerencse, nem volt átverés, nem volt semmi, csak mesteri bemutató a nyomás alatt olyan tanúk előtt, akik ugyanazt a tesztet elbukták. Ez volt az a fajta lövészet, amely átírta az elvárásokat, amely arra késztette az embereket, hogy felülvizsgálják feltételezéseiket arról, hogy mi lehetséges és ki érheti el. Elena másodszor is megtisztította a Barrettet, felemelte a kezét, megtalálta a csuklóját, megtalálta a kompásztetoválást, megtalálta a kapcsolatot egy emberrel, aki hitt benne, amikor nem volt más, mint potenciális éles szélek. Marcus, megtanítottál tagadhatatlanná válni, hagyni, hogy a munka hangosabban szóljon, mint bármely szó, amelyet választhatnék. Remélem, ez tiszteletben tartja, amit adtál nekem. Egy apró magánmosoly érintette ajkait szinte mielőtt megjelent, de elég sokáig jelen volt ahhoz, hogy Quell lássa. Elég sokáig ahhoz, hogy Voss felismerje, valami fontos történt a lőterén. A parkolóból egy haditengerészeti parancsnok lépett ki. Magas, késő 40-es, aviátor napszemüvege visszaverte a brutális napot, egy sapka jelezte, hogy valaki, aki közvetlenül a zászlósi tiszteknek felel. Egysége feszes volt a hőség ellenére, testtartása olyan embert sugalt, aki titkosított tájékoztató termekben élt, és olyan döntéseket hozott, amelyek soha nem jelentek meg az újságokban. Közvetlenül Vosshoz ment.
Master Chief Voss. Voss ösztönösen kiegyenesedett. Igen, uram. Félreálltak, csendesen beszélgettek. Elena nézte, hogy Voss testbeszéde semlegesről meglepetre, majd valami nyugtalanra változik. Amit a parancsnok mondott, súlya volt, implikációi, amelyek túllépték a lőteret és aznap. A beszélgetés talán 90 másodpercig tartott, aztán a parancsnok közvetlenül Elenához fordult. Thorn tengerészgyalogos, Commander Vincent Cross DevGru kapcsolattartó, szóba kell állnom önnel. DevGru. Development Group, SEAL Team 6, az egység, amely nem létezett hivatalosan, de valahogy mindig ott volt, amikor az lehetetlennek kellett volna teljesíteni. Bólintott, követte őt a tömegtől, a 13 lövésztől, akik még mindig feldolgozták, amit láttak. Amikor egyedül maradtak, Cross levette az aviátorát, szürke szemei voltak. Fáradt? Az a fajta fáradtság, amely abból származik, hogy túl sokat látott és túl sok titkot cipelt. Leszek nyers, tengerészgyalogos. Master Chief Voss épp most nézte, ahogy két egymást követő extrém távolságú találatot teljesít. Statisztikailag ez nem az, amit a hagyományos haditengerészeti személyzettől várunk. Szünetelt. Hagyta, hogy ez leülepedjen. Tehát hívtam egy hívást, áttekintettem az önaktáját, láttam a titkosított fájlt hindúkusból, az Operation Silent Talon 2020 tavaszáról a 2800 méteres elkötelezettséget. A bronz csillag bátorsággal, amelyet 3 éve eltemettek a titkosítás alá. Elena mellkasa megfeszült. Azaz művelet kódfekete volt, a szokásos biztonsági protokollokon túlrekeszelt, olyan fájl, amelyhez olyan engedélyekre volt szükség, amelyekkel a legtöbb zászlósi tiszt nem rendelkezett. Cross folytatta, hangja mélyebbre ereszkedett. Nem fogom kitenni az érzékeny műveleti történelmet a tömegnek, ez sérteni a biztonságot és az ön magánéletét, de tájékoztatom Master Chief Voss-t elegendő kontextussal ahhoz, hogy véget vessek minden további kétségnek afelől, miért van itt. Ez rendben van? A feszültség egy része leolvadt Elena válláról. Nem azért volt itt, hogy kiteregesse, nem azért volt itt, hogy titkosított múltját a mai szórakozássá változtassa. Csak azért, hogy biztosítsa, hogy a kompetenciát a műveleti biztonság veszélyeztetése nélkül ismerjék el. Elővette a jegyzettömbjét és ezt írta. Igen, uram, köszönöm. Cross bólintott. Ez kiérdemelte, Thorn. Senki nem mondja önnek az ellenkezőjét. Amit azokban a hegyekben tett, amit azóta tesz, az a fajta kiválóság, amely köré programokat építünk. Visszament Vosshoz. Egy rövid csere. Voss arckifejezése többször változott. Meglepetés, megértés, valami, ami úgy nézett ki, mint megbánás, majd elhatározás. Amikor Cross távozott és Voss visszatért a csoporthoz, egész jelenléte megváltozott, az óvatosság eltűnt, a szkepticizmus elpárolgott, ami maradt, az a demonstrált kiválóság által kiérdemelt tisztelet volt, amelyet olyan csatornákon keresztül erősítettek meg, amelyek számítottak. Voss felemelte a hangját, hogy mindenkihez szóljon. Figyelem! Épp most tanúi voltak, ahogy Thorn tengerészgyalogos 2 precíziós lövést adott le, amelyek minden várakozásunkat felülmúlták ezen a lőterén. Tájékoztattak a műveleti történetéről, amelyet nem vagyok felhatalmazva részletesen megvitatni. Hagyta, hogy ez a kijelentés önmagában is súlyt hordozzon. Amit elmondhatok, az ez. Valós, extrém távolságú tapasztalata van. A közösségünk egyik legjobb lövésze, Marcus Hale kapitány képezte. A Hale név ismételt említése megerősítette azt, amit mindenki már sejtett, de nem akar beismerni. Elena nem a politika vagy a kvóták vagy bármely más magyarázat miatt volt itt, amely lehetővé tette számukra a kényelmes feltételezések fenntartását. Itt volt, mert kiérdemelte. Hegyekben és sivatagokban titkosított műveletekben, amelyek soha nem kaptak volna nyilvános elismerést. Mostantól, folytatta Voss, Thorn tengerészgyalogos nem csak egy diák ezen a lőterén, ő egy erőforrás. Bárki, aki meg akarja tanulni, hogyan érje el azt, amit most bemutatott, annak meg kell adnia neki a tiszteletet, amit a készsége megkövetel. Kristálytiszta, egységes válasz. Igen, Master Chief.
Draven dermedten állt, érzelmek záporoztak rajta. Láthatóan olvasható volt 30 láb távolságból, harag, megaláztatás, hitetlenség, azaz ego, amely éveken át meghatározta az identitását, repedezett a tagadhatatlan bizonyíték súlya alatt. Hosszú pillanat után előrelépett, 3 lábbal Elena előtt megállt, álla úgy járt, mintha olyan szavakat rákcsált volna, amelyeket nem akart kimondani, de tudta, hogy meg kell. Amikor végre megszólalt, hangja alacsony volt, minden hencegéstől mentes, őszinte, olyan módon, amely arra utalt, hogy a beismerés valamibe került neki. Tévedtem önnel kapcsolatban, tengerészgyalogos. Mindennel kapcsolatban. Ez volt a leglenyűgözőbb lövészet, amit valaha láttam. Szünetelt, nyert. Elnézést. Elena figyelmesen vizsgálta, látta, hogy komolyan gondolja. Látta, hogy a sikere megtörte benne valamit, amit talán meg is kellett volna törnie. Hogy néha a legjobb leckék a megalázásba csomagolva érkeznek, amelyet saját arroganciája által szerzett meg. Elővette a jegyzettömbjét, és ezt írta. Elfogadom az elnézést, őrmester, mindannyian tanulni vagyunk itt. Draven bólintott, elindult elfordulni, aztán megállt, visszafordult, hangja most halkabb volt, szinte kiszolgáltatott. Megtenni, mármint, ha hajlandó lenne, megtanítaná, hogyan olvasom, amikor így van, hogyan maradok nyugodt a nyomás alatt. Már 5 éve tanítok mesterlövészeket, de még soha nem láttam senkit az önkészletével. Elena habozott. Draven volt a leghangosabb kritikusa. Megpróbálta megalázni mindenki előtt, mindent képviselt, ellene harcolt egész karrierje során. De Marcus Hale tanított neki valamit fontosat, hogy a haragtartás luxus, amit a katonák nem engedhetnek meg maguknak. Hogy a küldetés mindig fontosabb volt, mint az ego. Hogy másokat jobbá tenni az, ahogyan tiszteled azokat, akik téged jobbá tettek. Írt. Oké, de az én módomon csináljuk. Nincs ego, nincsenek rövidítések, kezdjük az alapokkal még akkor is, ha azt gondolja, hogy ismeri őket. Draven gyorsan bólintott. Deal, abszolút, amit mond. Elena látott valamit megváltozni a szemében, a transformáció kezdete a kritikustól a diákig, valakitől, aki a kiválóságról beszélt ahhoz, akit hajlandó volt megtanulni. A sivatagi nap olyan intenzitással sütött le, hogy még a lélegzés is munkának tűnt. Minden felületről hőség csillogott, a távoli gerinceket akvarelfestmények kiváltoztatva, amelyek minden termikus áramlással eltolódtak és átalakultak. Elena a vízvételi állomás közelében állt, lassú kortyokat ivott egy kulacsból, amely forró fémet és port ízlett körülötte. A 13 lövész kisebb csoportokra oszlott, élénk intenzitással tárgyalva a lövéseit, mint szakemberek, akik éppen valami olyannak voltak a tanúi, ami kihívta a lehetőségekkel kapcsolatos megértésüket. Master Chief Voss közeledett egy olyan arckifejezéssel, amelyet Elena nem tudott pontosan értelmezni. Már nem ellenséges, nem is egészen barátságos. Valami összetettebb, valami, ami belső vitákat sugalt a megviselt vonások mögött. Megállt néhány lábnyira, hosszan szemlélte. Amikor megszólalt, hangja döntések súlyát hordozta és elfogadott következményeket. Thorn, egyenesen kell beszélnem önnel valamiről. Elena bólintott, várt. 3 év csend tanította meg, hogy a hallgatás gyakran többet árul el, mint a kérdezés. Voss visszatekintett a lőterére, a még mindig 3600 méteren álló célpontra, a bipodon pihenő Barrett M82-re, mint egy mechanikus próféta, aki ismét igazságot akar mondani. A 3600 méteres lövések, azok minősítési szabványok. Amit egész héten teszteltünk, 13 lövész próbálta, 13 bukott, amíg ön nem szünetelt. De valójában nem ez a teszt, amit keresünk. Valami Elena mellkasában megfeszült. Nem egészen félelem, inkább az a felismerés, hogy az igazi kihívás már a színfalak mögött várt. Voss folytatta. 400 szemeibe nézett, pontosan ezért vagyunk itt. A 3600 méter volt az alap, a 4000 méter a cél, amit el kell érnünk. Mert ha ezt a távolságot meg tudjuk célozni, megváltoztatjuk a harctér geometriáját. Megváltoztatjuk, mi lehetséges. Elena elővette a jegyzetfüzetét, keze stabilan írt. Megmutatta neki.
Azt akarja, hogy próbálkozzak 4000 méteren? Azt akarom, hogy eltaláld a 4000 métert, javított ki Voss, mert ha az, amit 3600 méteren láttam, az az ő normális teljesítménye, akkor talán ő az, aki meg tudja csinálni azt, amit mindenki más lehetetlennek tart. Mögöttük Draven közelebb lépett. Hallgatva, arckifejezése átalakult a korábbi kigúnyolódásból valami olyasmivé, ami tiszteletet kevert őszinte kíváncsisággal. Főmester. Draven hangja elvesztette élét. 4000 méter, ez már az extrém hatótávon is túl van, ez elméleti távolság, még Captain Hale sem erősített meg találatot 3200 méter után. Voss bólintott. Tudom, ezért teszteltük egész héten, és ezért vallott kudarcot minden próbálkozás. Visszanézett Elenára, mintha most jött volna rá valamire. Caldwell parancsnok is csatlakozott a csoporthoz. Táblagépe ballisztikai adatokat jelenített meg, amelyek világossá tették a kihívást. 4000 méter 375 hatszal, lövedékejtése körülbelül 1247 hüvelyk. Ez több mint 100 láb vertikális kompenzáció. Repülési idő 5,3 másodperc, a szél sodródása még mérsékelt sebességnél is 2 számjegyű méterekbe tolódik. Felnézett a képernyőről. A matematika szerint lehetséges, a valóság szerint nem. Valami történik a kettő közötti résben, amit még nem oldottunk meg. Elena tanulmányozta a táblagépet, az elméjében futtatta a számításokat. A kalkulációk brutálisak voltak, de nem lehetetlenek. Nem, ha minden változót figyelembe veszel, nem, ha hiszel az alapelvekben teljesen. Azt írta. Mi a helyzet a cél beállításával? Van 4000 méteres pozíció? Voss bólintott. Másik gerinc, van egy E-típusú sziluettünk pontosan 4000 méteren, 0 Viollen 2-es irányszöggel, 52 láb emelkedési különbséggel. Egész héten kim volt, senki sem került 50 méteren belül a találathoz. Elena ujjai megtalálták az iránytű tetoválását, végigkövette a szokásos mintát az ujján keresztül. Marcus Hale hangja visszhangzott az emlékezetében 100 különböző edzésről. Szellem. Az lehetetlen, csak olyan matek, amit még senki sem oldott meg. Úgy oldod meg, ha hiszel minden alapelvben, figyelembe veszel minden változót, és nem fogadod el, hogy nem lehet megcsinálni. A jegyzet füzetébe írt határozott és tiszta mozdulatokkal. Megpróbálom. 2 lövés. Voss arckifejezése megváltozott. Tisztelet keveredett valami mással, valami olyasmivel, mint egy ember, aki a saját világképének átalakulását figyeli valós időben. Értettem. Teljes támogatást kapsz, a legjobb feltételeket tudjuk biztosítani, de Thorn szünetelt. Ez már nem a szkeptikusok tévedésének bizonyításáról szól, ez arról szól, hogy meghatározzuk, mi a valóságosan lehetséges. Ha ezt eltalálod, megváltoztatod a doktrínát, megváltoztatod az edzést, megváltoztatod, hogyan gondolkodunk a nagy hatótávolságú precíziós lövészetről. A kijelentés súlya Elenára nehezedett. Ez már nem csak róla szólt, nem csak Marcus Hale emlékének tiszteletéről vagy a saját készségeinek igazolásáról. Ez az emberi képességek határának kitolásáról szólt. Arról, hogy bebizonyítsuk, az lehetetlen, csak a nehéz, ami arra vár, hogy valaki elég képes megpróbálja. Egyszer bólintott, biztosan elkötelezetten. A csoport visszament a lőtérre, a hír gyorsan terjedt a maradék negyvészek között. A csendes nő, aki 2-szer talált el 3600 méteren, megpróbálja a 4000 métert. Megpróbál valamit, ami inkább elméletben létezik, mint gyakorlatban. A hangulat megváltozott, a korábbi gúny teljesen eltűnt. Ami maradt, az a szakmai érdeklődés volt, keveredve az őszinte reménnyel, hogy talán, csak talán történelmet fognak látni. Elena a Barrett Emer felé közeledett. A puska kissé lehűlt, de még mindig tartotta a nulláját. Még mindig türelmesen várta, hogy a matematika és az akarat megszólaltassa. Ellenőrizte a távcsöveket, a 3600 méteres beállítás még mindig be volt állítva.
Jelentősen kellett állítania, több magasság, több szélkorrekció, több minden, de először el kell olvasnia a körülményeket. Meg kell értenie, mit mondott neki a sivatag a szélről, a hőmérsékletről, és az láthatatlan erőkről, amelyek több mint 2 mérföld levegőn keresztül lökték volna a lövedékét. Voss a céltávcső mögé telepedett. Hangjában, amikor a körülményeket közölte, ott volt az egyik lövész szakmai tisztelete a másik iránt. Szél nyugatról 8 mérföld per óra, stabil hőmérséklet 101 grád Fahrenheit. Barometrikus nyomás 29,92, páratartalom 11%. Mirelit minimális minden távolságon. A körülmények jelenleg optimálisak, ez lehet a legjobb ablakunk egész héten. Elena elővett egy kis zöld notebookot, kopott, viseltes, a borító kifakult a naptól és a használattól. Belül a lapok tele voltak ballisztikai adatokkal, számításokkal, szélgrafikonokkal és 2 különböző tintával írt kézírásos jegyzetekkel. Apja írása, amikor még fiatal volt, és Marcus Hale precíz betűi 4 év edzésből, ami a tehetségesből kivételessé változtatta. Egy üres lapra fordított és elkezdte futtatni a számításokat azzal a fókusszal, mint aki tudja, hogy a matematika nem hazudik, nincs véleménye, nem érdekli a nem, vagy a rang, vagy a politika. A számok tiszta igazságok voltak, amelyek csak arra vártak, hogy alkalmazzák őket. 4000 mét 375 siák 350 grénes lövedék, torkolati sebesség 2900 lát/perced. Repülési idő 5,3 másodperc. A gravitáció 1247 hüvelykkel több mint 100 lábbal húzza le a lövedéket. Egy űrbe kellett céloznia, ami mintha az eget célozná, bízva abban, hogy a fizika ívben viszi le a lövedéket, amíg nem találja meg az acélt. Magasság 380 szögperc. A 40 MOE sín alapvető támasztékot adott, de a távcsőnek 340 MOE-t kellett kattintania. A magassági beállítást a maximumig kellett volna használnia, a távcső mechanikai határainak szélén élve. A 8 mérföld per órás szél jobbra sodorná a lövedéket. Alapszámítás 89 MOE az oldalirányú szélkomponenshez, de 5,3 másodperces repülési idővel figyelembe kellett venni a szél változását a különböző magasságokban. A talajszint szél 8 lehet, a repülés közepén más lehet, a magas röppálya 5-6 lehet. 6 MOE-csárt számolt a magaslati szélre. A szélkorrekciót 85 MOE alapra csökkentette, Coriolis hatás 4000 méteren nyugatra lövésnél. 3,1 MOE jobbra. A föld forgása eltolta volna a cél pozícióját a lövedék repülési ideje alatt. Pörgettyű sodródás az aktatól, további 0,8 MOA. Jobbra. Teljes szélkorrekció 88,9 MOA. Hívjuk 89 moának az első próbálkozáshoz. Elena becsukta a notebookot, ránézett az általa írt számokra, megduplázta minden számítását. A matematika helyes volt, a fizika szilárd, a lövés lehetséges volt. A tökéletesen hajt végre. Ha a szél stabil marad, ha minden változó egyezik, ha hisz mindabban, amit Marcus Hale tanított neki arról, hogyan kell a lehetetlenből a csupán nehézbe átlépni, elkezdte tárcsázni a távcsövet. Minden kattintás precíz volt, minden beállítás elkötelezettség volt. A magassági távcső forgott és forgott, a számok olyan tartományokba emelkedtek, amelyeket a legtöbb lövész soha nem használt. 340 moa magasság, a távcső most olyan magasan volt célozva, hogy rajta keresztül nézve szinte csak az eget látta. Csak akkor lett érthető a geometria, amikor figyelembe vette a tartásokat és a számításokat. 29 MOA szélkorrekció. A célkereszt annyira jobbra volt eltolva, hogy a cél még normál tartásnál sem volt látható a látómezőben. Hivatkozási pontokat kellett használnia a távcsőben. Hinni a matematikának, hinni abban, hogy a lövedék az emberi szem számára láthatatlan erőkön keresztül görbül vissza középre. Elena a puska mögé telepedett, megtalálta az arca illeszkedését, megtalálta a légzés ritmusát, megtalálta a szívverések közötti teret, ahol Marcus Hale megmutatta neki, hogy a kiválóság lakozik. A távcsövön keresztül maximális nagyítással alig látta a célt, egy folt volt a világosabb szikla ellenében, inkább a sziluett javaslata, mintsem tiszta kép.
A hősugárzás úgy remegtette, mintha félig valóságos lenne, mintha nem is létezne, ha abba hagyod a hitedet benne. Jobb válla hirtelen éles fájdalmat érzett. A régi sérülés, a széttört váll. Attól, hogy Marcus Hale testét 6 kilométer hegyi terepen vitte le, néha fellángolt. Általában akkor, amikor a stressz olyan izomfeszültséget váltott ki, amely súlyosbította a sérülést. Elena kissé megváltoztatta a testtartását. Elmozdította a tusát, hogy tehermentesítse a sérült területet. A fájdalom nem szűnt meg, de kezelhetővé vált. Információvá vált elterelés helyett a fájdalom csak adat, emlékeztette magát. Ismert fel, katalógizált, tett félre. A lövés a komfortottól függetlenül létezik. Visszatért a légzéséhez, 4 ütemes belégzés, 6 ütemes kilégzés. A világ beszűkült, összenyomódott, amíg minden, ami számított, belefért egy üveggömbbe, a matematika abszolút bizonyosságában. Ujja a ravaszon mozdult, felvette a holtjátékot. Az első szakasz sima volt, a második szakaszba fokozatosan és elkerülhetetlenül nyomással lépett. Draven hangja átszakította a csendet, de ezúttal másképp, sürgetően, nem gúnyolódva. Főmester megsérült, nézze meg a vál pozícióját. Kompenzál, ez nem fair. A megfigyelés megfagyasztotta Elena ravaszujját. Nem azért, mert Draven megpróbálta volna őt tönkretenni, a hangja aggodalma őszinte volt. A kritikusból valakivé változott, akit érdekelt, hogy biztonságosan sikerül-e neki. Voss felnézett a céltávcsőből, tanulmányozta Elena pozícióját, látta az enyhe aszimetriát a tus beállításában. Thorn, jól vagy? Késleltethetünk, ha orvosi vizsgálatra van szükséged. Elena felemelte a fejét, Voss szemébe nézett. Valódi aggodalom volt ott. Nem leereszkedés, nem kétség, csak egy főmester, aki megbizonyosodott róla, hogy az egyik lövésze nem nyomált egy sérülést, ami rontana a teljesítményen, vagy hosszantartó károsodást okozna. Elővette a jegyzetfüzetét, és azt írta. Régi sérülés, Afganisztán, kezelhető, jól vagyok. Voss hosszú pillanatig tanulmányozta, mérlegelve a felelősséget a képességgel szemben, mérlegelve a biztonsági protokollokat a valóság ellenében, miszerint a különleges hadviselés minden katonája hordoz régi sérüléseket, amelyek kényelmetlen időkben fellángolnak. A te döntésed, mondta végül, de ha az a vál okozza, hogy megrántod a ravaszt, akkor rossz lövésnek tekintjük és újra próbáljuk. Világos? Elena bólintott és azt írta, világos. Visszaült a puska mögé. A válla még mindig fájt, de most már elkülönítette, a háttérzaj részévé tette, nem pedig egy válsággá, amely azonnali figyelmet igényelt. 4 ütemes belégzés, 6 ütemes kilégzés. A világ ismét beszűkült, ezúttal a belső hangja tiszta lett. Az a beszélgetés lett, amit Marcus Hale emlékével folytatott 3 éve. Marcus, most már látom, minden lecke, minden javítás, minden pillanat, amikor a komfortosból a kivételesbe vittél, ez a lövés nem az enyém egyedül, ez a miénk, én csak az eszköz vagyok mindannak, amit belém öntöttél. Emlékek zuhantak át az elméjén 3 szívverésnyi idő alatt. Az első nap, amikor Hale-lel találkozott a haladó lövészeti iskolában, a hangja, amint azt mondta, természetes tehetséged van. Én szuper természetessé teszem. Az 1000 ismétlés, a végtelen szélolvasó gyakorlatok, az éjszaka mielőtt meghalt, amikor odatta neki a lőtéri jegyzetfüzetét és azt mondta, ha elmegyek, ezek a tieid lesznek. Minden lecke, az ígéret, amit tett, a legjobb leszek, Marcus, aztán a legjobbaknak tanítok. Félig betartotta az ígéretét azzal, hogy csendben maradt, visszahúzódott, hogy távollétével, nem pedig jelenlétével tisztelje meg őt. De ez nem az volt, amit kért. Azt kérte tőle, hogy tanítson, hogy adja tovább, hogy halála ne csak gyásznál és bűntudaton jelentsen többet. Elena ujja a ravaszon pihent. A világ egyetlen pontra szűkült, ahol az intenció és a fizika összeér. Sima, egyenletes nyomást gyakorolt, a ravasz azzal a tökéletes üvegrút pattanással tört el, a beret ordított, a torkolati robbanás porfelhőt kavart fel. A visszarúgás az ő sérült vállába csapódott. Éles fájdalom.
A lövés pontosan a megfelelő magasságban találta el a gerincet, de az oldalirányú találati pontosság hiányzott. Valamit elszámolt a szél értékeiben. Mellé, Thorn! Kiáltotta Voss. 60 méter balra, magasság célon, a szél lökte el! A csalódottság hulláma söpört végig a figyelő lövészeken. Ezúttal nem gúny, csak az elismerés, hogy a 4000 méter valóban megfelelt lehetetlen hírnevének. De Voss folytatta gondterhelt hangon. A távoli megfigyelő jelent valamit. Várj! Rádióforgalmazás. Voss hallgatta. Az arckifejezése megváltozott. A megfigyelő szerint a célkeret elmozdult. A szél torziója körülbelül 2 méterrel jobbra hajtotta a tartóoszlopot. A lövéset sokkal közelebb lett volna, ha a cél ott van, ahol lennie kellene. A vita azonnal kitört. A szerkezeti meghibásodás mellé lövésnek számít-e, kompromitálódott a teszt? Elena felemelte a kezét, csend borult. Elővette a jegyzethüzetét és nagy, tiszta betűkkel írta. Mellé az mellé. Én igazítom. Egyetlen lövedék maradt. Az az egyszerű kijelentés nagyobb súllyal bírt, mint bármelyik vita. Nem keresett mentséget, nem állította, hogy a lövést érvényesnek kell tekinteni, csak elismerte a valóságot és haladt tovább. Voss lassan bólintott, új tisztelet áradt az arcán. Még egy lövedéked maradt, Thorn, tedd értékessé. Elena felállt, elsétált a puskától. Szüksége volt egy pillanatra a feldolgozásra, az újraszámításra, annak megértésére, hogy mi ment félre és hogyan lehet kijavítani. Az épület melletti árnyékban talált helyett egy ládára ült és a tájoló tetoválására bámult, mintha válaszokat adhatna. A szélbecslés rossz volt, feltételezte, hogy 6 mérföld/óra a nagy magasságban, de a lövedék balra sodródott, ami arra utalt, hogy a tényleges szél erősebb volt, talán 7 vagy 8 mérföld/óra a repülési magasság közepén. A talajszint 8 mérföld/órás értéke talán pontos volt, de a függőleges szélprofil eltérő volt, mint amit kiszámolt. Léptek közeledtek. Draven leült mellé, de nem túl közel. Teret adott neki. Megkérdezhetek valamit? A hangja csendes, tisztelettudó volt. Elena ránézett, bólintott. Miért nem beszélsz? Úgy értem, tudom, hogy nem az én dolgom, de minden másban olyan pontos vagy, a csendeddel szándékosan teszed. Elena hosszú pillanatig gondolkodott, majd elővette a jegyzetfüzetét. Többet írt, mint bárki másnak, kivéve a parancsnokokat, akik jelentéseket olvastak. A szavak elbuktak, amikor számítottak, a tettek nem. Draven elolvasta, lassan megértést agyogott fel az arcán. Az éjszaka, amikor Hale kapitány meghalt, Elena bólintott, újraírt. Nekem kellett volna figyelni a hátunkat. Előre koncentráltam, nem szóltam a veszélyről. Miattad halt meg, hogy kijavítsd a hibámat. Draven 2-szer olvasta el, az arca megváltozott a megértéstől, valami olyasmiben, mint a közös fájdalom. Elvesztettem a megfigyelőmet Kandahárban, 2019-ben. Annyira a lövésre koncentráltam, hogy nem hallottam, ahogy balról jelzi az ellenséget. RPG talált el minket. Meghalt. Értem. A hangja nyers volt. 2 évig magamat hibáztattam. Ittam, elváltam, majdnem a puskámat vettem a számba. Közvetlenül Elenára nézett. Az öreg szakaszvezető mondott valamit, ami megmentette az életemet. Azt mondta, az egyetlen módja annak, hogy meggyalázzuk a halottakat, ha elpazaroljuk az életet, amit megmentettek. Hale nem azért halt meg, hogy csendben maradj. Azért halt meg, hogy te hangosan élhess mindkettőtök helyett. A szavak olyanok voltak, mintha fizikai dolog érte volna Elenát. Soha nem gondolt rá így. 3 évig a csendjét ajándéknak, bűnbánatnak tekintette, az egyetlen módnak, hogy tiszteletben tartsa azt a férfit, aki mindent megtett. De talán a csend volt a tisztelet ellentéte? Talán Marcus Hale azért tanította meg lőni, hogy másokat tanítson. Odaadta neki a jegyzetfüzetét, hogy továbbadja a tudását, meghalt, hogy megvédje, hogy folytathassa a munkát. Ránézett Dravenre, írt. Megfigyelsz még egyszer? Becsülettel tenném.
Együtt mentek vissza a lővonalhoz az egykori kritikus és a mostani tanítvány. Két lövész, akiket közös veszteség és az a megértés kötött össze, hogy a kiválóság az, ahogyan az elhunytakra emlékezünk. Elena a Barrett mögé telepedett az utolsó lehetséges kísérletre. Draven Voss mellett a céltávcsőhöz mozdult. Engedélyt kérek Thorn tengerész altiszt megfigyelésére, főmester. Voss meglepetnek tűnt, majd megértőnek, végül beleegyezőnek. Megadva, dolgozzatok együtt, tegyétek értékessé. Draven belenézett a távcsőbe, precízen hívta a körülményeket. Elena felismerte az igazi tehetséget az egó mögött, ami elfedte azt. Szél nyugati 7 mérföld/óra, stabil, hőmérséklet 102, nyomás 29,91, hőség könnyű és stabil, tökéletes körülmények, cél megerősítve 4000 méteren, irány 0,2. Elena feldolgozta az információt. 7 mérföld/óra 8 helyett a szél kissé csökkent, ez magyarázta a balra sodródást az első lövésnél. 8-ra tárcsázott, de a valóság 7-nek adta. Újra számított, 82 moa alapra csökkentette a szélkorrekciót, plusz 3,1 Coriolis, plusz 0,8 forgásdrift, összesen 85,9 moa. Nevezzük 86-nak. A szélkorrekciós tornyot kattintásról kattintásra állította, precízen, megfontoltan. Minden állítás ígéret volt Marcus Halenek, hogy nem pazarolja el azt, amit adott neki. Elena elhelyezkedett, megtalálta a légzését, a 4-es ütemű belégzés, a 6-os ütemű kilégzés, a szívverések közötti tér, ahol Marcus Hale megtanította, hogy a tökéletesség ott él. A maximális nagyításon állt a távcsőben, a cél alig volt más, mint egy javaslat, egy árnyékos sziluett, amely a hőség torzításaiban lebeg, 2,5 mérföld távolságban. A szálkereszt annyira eltolódott a céltól a szélkorrekció miatt, hogy a személynek ellent kellett bíznia a matematikának. Bíz a számokban, bíz az alapokban, bíz a folyamatban. Draven hangja halkan érkezett a csendes levegőn keresztül. Szél heten tartja, hőség stabil, tökéletes körülmények. Az ablak nyitva. Majd halkabban, őszinte tisztelettel. Rád szellem. A becenevének használata attól a férfitól, aki órákkal korábban gúnyt űzött belőle, nem maradt észrevétlen Elenánál. Elismerés volt. Egy operátor elismerése egy másiknak. Bizonyíték volt arra, hogy a kiválóság hangosabban beszél, mint bármilyen előítélet valaha is tudott. Elena elméje kitisztult, a válla fájdalma létezett, de nem számított. A nézők tömege irrelevánssá vált, még Marcus Hale halálának emléke is, a súly, amit 3 évig cipelt, háttérzajná vált. Csak a lövés maradt. Tiszta, egyszerű, elkerülhetetlen. Belső hangja Marcus Hale kadenciájával beszélt, apja bizonyosságával és a saját 10 000 óra gyakorlás és egy éjszaka lehetetlen szükségszerűsége által szerzett kemény tudásával. Ez a lövés személyessé tett fizika. A gravitáció, amely a lövedéket 100 láb íven húzza át, a szél, amely láthatatlan áramlatokon tolja át, a föld forgása a lövedék repülési pályája alatt, matematika és akarat, amely egyetlen pontban és időben egyesül. Nem én kényszerítem ezt, én megengedem. Én vagyok az eszköz, amelyen keresztül a precizitás beszél. A légzése tovább lassult, a pulzusa 50 ütés/percre esett. A távcsövön kívüli világ megszűnt létezni, az ujja megtalálta a ravaszt, egy szívverésig ott pihent. 2. 3. Felvette a holtjátékot. Az első szakasz nyomása sima és tiszta volt, áttért a második szakaszra olyan fokozatos nyomással, mintha maga a gravitáció lett volna. Elkerülhetetlen, megállíthatatlan. Türelmes, mint a geológia. A szívverései közötti térben Elena 3 hangot hallott. Apjáét. A puska az elméd meghosszabbítása, bíz benne, Marcus, Hale-ét, szellem, a lehetetlen csak olyan matematika, amit még senki sem oldott meg. És a saját hangját, 3 évig csendben, de most már csak az számít, ónyelven beszélt. Ez mind azokért van, akik azt mondták, nem tudom. Ez bizonyíték arra, hogy a kiválóságnak nincs neme. Így tartom be az ígéretem.
A ravasz a tökéletes üvegbot törékenységével tört meg, a Barrett ordított, a cső torkolattüze kitört, az ellenlöket beleütközött a sérült vállába, éles fájdalom jegyezve és elutasítva ugyanabban a pillanatban, a távcső az ellenlöket miatt felemelkedett a célról, de azonnal helyreállt. Vissza a szemüvegre, 5,3 másodperc repülési időt követve, egy örökké valóság tömörítve pillanatokba. Az egész lőtér lélegzet visszafolytva tartott. 13 elitlövész, aki elbukta ezt a lövést. Voss, aki kételkedett benne, Draven, aki gúnyt űzött belőle, Caldwell, aki hitt benne. Mindannyian megdermedve, figyelve, várva. Elena a szemüvegen maradt követve a csillogáson, a hőségen át, 2,5 mérföld szuperhevített sivatagi levegőn. A lövedék felfelé ívelt, csúcspontra ért, elkezdte a leereszkedést, a szél jobbra tolta, a Coriolis még jobban, a forgás drift végső korrekciót adott hozzá. A gravitáció lefelé húzta és lefelé, 100 láb esésen keresztül, fizika és matematika és akarat, amely megnyilvánult. 4000 méteren a cél felrobbant, fémsikolytott. A sziluett erőteljesen hátradőlt, még extrém nagyításon és hőségtorzításon keresztül is látható volt az ütés, tagadhatatlan és tökéletes. Középpontban pontosan ott, ahová 3 teljes szívverésig célzott. Abszolút csend. Aztán Draven hangja tört fel tiszta érzelemtől. Találat. Megerősítve. Találat. Középpont. 4000 méter. A lőtér káoszba robbant. Tengerészek kiabáltak, SFS srácok nem hitték el a saját szemüket, még Voss is kiabált valamit, ami lehetett ünneplés vagy imádság, vagy mindkettő egyszerre. Elena mechanikusan megtisztította a puskát, biztonság, tár ki, zár nyitva, cső tiszta. Felállt, 10 lábbal elment az ünnepléstől, letérdelt a homokba és sírt. 3 év gyász ömlött ki, 3 év bűntudat, 3 év, amíg Marcus Hale halálát egy kőként cipelte a mellkasában. A könnyek forrón és gyorsan és megállíthatatlanul jöttek, csendes zokogások, amelyek megrázták a vállait. Megkönnyebbülés, ami törésnek és gyógyulásnak tűnt egyszerre. Voss odalépett, mellé térdelt, a jó vállára tette a kezét és csak jelen volt. Nem beszélt, nem kínált közhelyeket, csak tanúja volt a gyásznak, amely végre megtalálta a kiutat. Hosszú pillanat után halkan így szólt. A lányom imádott volna téged. Marcus szeretett téged, és büszke vagyok rád. Elena felnézett, bólintott, még nem tudott beszélni, de látták, érezték, elismerték. Együtt álltak fel, visszamentek a tömeghez. A 13 lövész kört alkotott, lassan elkezdtek tapsolni, majd mennydörgéssé erősödtek, ami úgy gördült át a sivatagon, mint hallhatóvá tett elismerés. Caldwell parancsnok a titkosított telefonján volt. Megerősítve 4000 méter, az első sikeres találat a program történetében. Lövész Elena Thorne, tengerész artist. A vonal túlsó végén lévő hang apró volt, de elég tiszta volt ahhoz, hogy hallja. Kiváló! Jelölje Thort azonnali Devru értékelésre, emellett titkosítsa fel az afganisztáni aktáját. Hale kapitány öröksége elismerést érdemel. Caldwell Elenára nézett. Hamarosan híres leszel. Elena elővette a jegyzetfüzetét, írt. Csak tanítani akarok. Caldwell elmosolyodott. Mindkettőt meg fogod tenni. Voss a csoporthoz szólt olyan tekintéllyel, mint aki az elmúlt órában átépítette világképét. Uraim, éppen az amerikai hadtörténelem első megerősített 4000 méteres találatának tanúi voltak, egy olyan harcos által, akit a legtöbbetek leírt. Emlékezzetek erre a pillanatra. Emlékezzetek, hogyan néz ki az igazi kiválóság. Elenára nézett. És emlékezzetek arra, hogy a kompetenciának nincs neme, csak szabványa van. Thorne tengerész altiszt éppen magasabbra tette azt a szabványt, mint ahogy bárki gondolta volna. Az ünneplés kezdett alább hagyni, ahogy a sivatagi hőség elviselhetetlenné vált. Elena árnyékot talált a vízelosztó állomás közelében, még mindig feldolgozva az elért eredménysúly. 4 órát vezettem, hogy ideérjek. Elena remegő kézzel vette át a borítékot. A nevével az elején. P1 Elena Thorne. Kinyitni, ha készen áll.
Úgy szeretett, mint a saját lányát. Virginia folytatta, könnyek gyűltek a szemében. Minden levél rólad szólt, a fejlődésedről, az elkötelezettségedről, arról, hogyan fogsz mindent megváltoztatni. Már réges-régen tudta, hogy különleges vagy, még mielőtt bárki más észrevette volna. Elena a borítékra nézett, az írásra, amit bárhol felismerne, egy ember utolsó szavaira, aki hitt benne, amikor senki más. Virginia gyengéden megérintette a karját. Nyissad ki, amikor készen állsz. Tudni akarta veled valamit, amit nem mondhatott el, amíg élt, mert ő volt a parancsnoka, és nem lett volna helyén való, de tudni akarta, hogy tudd. Az idősebb nő röviden átölelte Elenát, majd hátrébb lépett. Köszönöm, hogy életben tartod az örökségét. Köszönöm, hogy olyan harcos vagy, amilyennek tudta, hogy lenni fogsz. Virginia Cardwell kíséretében távozott, Elenát egy szellemlevelével hagyva. Nem nyitotta ki azonnal, nem tudta, nem itt. Nem mindenki előtt, ez magánügy volt, ez szent volt. Óvatosan a kárgó zsebébe dugta, a jegyzettömbje mellé, a szíve közelébe. Később majd elolvassa, amikor képes lesz feldolgozni, bármilyen utolsó bölcsességet is hagyott neki Marcus Hale. Az ünneplés folytatódott, de Elena egy csendes pillanatot talált Vosszal a felszerelési épület közelében. Voss kivett egy kopott fotót a pénztárcájából, egy fiatal nő tengerészgyalogsági egyenruhában, gilli öltözetben, sáros arccal vigyorog a kamerába. A lányom, Kenna Voss őrmester. 2 éve halt meg Szíriában 27 évesen. Tengerészgyalogos felderítő mesterlövész, 19 igazolt találat 8 hónap alatt. A hangja kissé megtört. Azért halt meg, mert egy szárazföldi parancsnok nem bízott a cél azonosításában. Ellenséges pozíciót jelentett. Felülbírálta, mert nő volt. Rossz koordinátákra kért tüzérségi támogatást. Baráti tűz találta el az épületet, ahol 3 tengerészgyalogos tartózkodott, köztük Kenna. Elena gyengéden átvette a fotót, tanulmányozta az arcot, elszántságot és ügyességet, valamint azt a csendes magabiztosságot látta rajta, aki kiválóságával érdemelte ki a helyét. Voss folytatta, hangja nyers volt. 40 évig azt mondtam, hogy a nők nem bírják a harcot. Minden nap rácáfolt, és soha nem mondtam neki, hogy büszke vagyok rá, mielőtt meghalt. Közvetlenül Elenára nézett. Amikor megláttalak a lőteremen, láttam minden előítéletemet, minden feltételezésemet, amelyek megölték a lányomat. Tudnom kellett, el tudom-e engedni, vagy elbukok-e egy újabb nőt, aki jobbat érdemelt volna. Elena elővette a jegyzettömbjét, óvatosan írt. Gyönyörű, harcos, nem buktál el vele szemben, a rendszer volt, változol, ez a lényeg. Voss elolvasta, könnyek gyűltek a szemébe. Köszönöm, hogy esélyt adtál, hogy olyan apa legyek, amilyen Kennának szüksége volt, még ha 3 év késéssel is. Elena írta. Esélyt adtál, hogy betartsam Marcusszal tett ígéretemet, kiegyenlítettünk. Összeölelkeztek 2 harcos különböző generációkból, akiket a közös veszteség és az a megértés kötött össze, hogy az elhunytak tisztelete azt jelenti, tanulunk az eltűnésükből. 3 héttel később Elena az előadóteremben állt a haditengerészeti precíziós hadviselési iskolában. 27 diák ült a padokban, 5 nő, 22 férfi, az új generáció. Draven a hátsó sorban ült, aprólékos jegyzeteket készített. Az egóját átformálta az alázat, ami jobb tanárrá tette, mint amilyen valaha is volt. Voss ült mellette vendégoktatóként, büszkeséggel figyelt, ami megváltásnak érződött. Elena vett egy mély lélegzetet és megszólalt. Az első nyilvános szavai 3 év után. A hangja rozsdás volt, de erős. A nevem Elena Thorne, első osztályú tengerész, hívójelem Szellem. A szavak furcsán hangzottak a szájában, idegenül és ismerősen egyszerre. 3 évig nem beszéltem, mert azt hittem, a csend tiszteleg a mentorom áldozata előtt. Tévedtem. Marcus Hale kapitány nem azért halt meg, hogy csendben legyek, azért halt meg, hogy taníthassak. Felmutatta a kopott zöld füzetet, Marcus Hale lőterén használt jegyzetfüzetét, az örökségét.
Minden, ami ebben van, nektek adom. Minden lecke, minden javítás, minden lehetetlen lövés, amit matematika és türelem tett lehetővé. Minden diákra külön nézett. De értsétek meg ezt, a lövészet nem az ölésről szól. Arról szól, hogy a matematika erkölcsi célt érjen el. Arról szól, hogy annyira jó legyél a mesterségedben, hogy amikor eljön az a lehetetlen pillanat, készen állj. Megállt. Hagyjátok, hogy ez leülepedjen, és arról szól, hogy továbbadjuk, amit tanultál. Az örökség nem az, amit elértél, az, akiket megtanítasz többre. Egy női tengerészgyalogos felemelte a kezét, fiatal, ideges. Asszonyom, hogyan kezelitek azokat, akik azt mondják, nem illetek ide? Elena elmosolyodott. Nem, asszonyom, oktató. Egy pillanatig gondolkodott. Úgy kezelitek, hogy tagadhatatlanok vagytok. Azáltal, hogy hagyjátok, hogy a munkátok hangosabban szóljon, mint a feltételezéseik, azáltal, hogy minden lövéssel ígéretet tesztek arra, hogy pontosan ott vagytok, ahol lennetek kell. Az óra folytatódott, Elena ugyanazzal a türelemmel tanított, amit Marcus Hale tanított neki, és azzal a precizitással, amit apja beléplantált, továbbadva azt a tudást, amit vérrel és könnyekkel, valamint azokkal az éjszakákkal vásároltak meg, amikor azon gondolkodott, hogy elég jó-e. Később azon az estén Elena az Arlingtoni Nemzeti Temetőbe hajtott, a 60-as szektorba, ahol a nemrég elhunytakat sorokban temették el, amelyek egy olyan horizont felé nyúltak, ami soha nem tűnt elég távolinak. Megtalálta Marcus Hale sírját. Egyszerű fejfa, rang, név, dátumok, amelyek egy szolgálatban töltött életet kereteztek. Elővette a borítékot, amit Virginia Hale adott neki 3 héttel ezelőtt. Azóta minden nap magánál hordta, várva a megfelelő pillanatra. Ez volt az. Alig remegő kézzel Elena kinyitotta a levelet. Marcus Hale írása 2 oldalt töltött be. Csendben olvasott, de a szavak beégtek az emlékezetébe. Szellem, ha ezt olvasod, elmentem. Ne sírj. Vagy sírj, megérdemelted, hogy mindent érezz. Azon gondolkozz, hogy elbuktál-e engem? Nem, soha nem tudtál. Minden pillanat, amit veled töltöttem a képzésben, a karrierem legbüszkébb munkája volt. Nem csak teljesítetted a mércéimet, széttörted őket és újakat építettél. Az igazság az, hogy nagyjából 6 hónap után abba hagytam a tanításodat. Azután partnerek voltunk, egyenlők, és az utolsó évben annyira tanultam tőled, mint te tőlem. Azért írok, mert ismerlek. Magadat fogod hibáztatni mindenért, ami történik, ne tedd. A mi munkánkban minden küldetés lehet az utolsó, de minden küldetés megéri, mert olyan embereket védünk, akik nem tudnak magukon segíteni. Ez az erkölcsi cél. Az utolsó parancsom neked, taníts. Add tovább mindazt, amit együtt építettünk. Hozz létre jobb lövészeket, mint én, jobbat, mint te. Építs egy örökséget, ami túlél minket. És szellem, beszélj. Hagyd, hogy a világ hallja a hangodat. Szép volt neked a csend, de a te szavaid szépek lesznek másoknak, tudniuk kell, mit tudsz. Élesen tartottál, becsületesen tartottál, sokkal tovább tartottál életben, mint amennyire jogom volt. Köszönöm, hogy olyan partner voltál, akire soha nem gondoltam, hogy találok. Most menj, légy a tanár, akinek tudom, hogy vagy. Sir Fidelis Marcus Elena óvatosan összehajtogatta a levelet, egy időjárás álló tokba tette a jegyzetfüzettel, mindkettőt együtt, mindkettőt szentnek tekintve, mindkettőt továbbadva az új generációnak. Óvatosan elhelyezte a tárgyakat a sírnál, egy fotót a 4000 méteres célpontjáról, középen az időjárás álló tokot a jegyzetfüzettel és a levéllel, egy iránytűt, ami megegyezett a tetoválás mintájával. Elővette a személyes naplóját és megírta a válaszát. Marcus, eltaláltam a lövést. 4000 méter első a történelemben, de ami még fontosabb, betartottam az ígéretemet. 27 diákot tanítok ebben a ciklusban. Ugyanolyan jókat csinálok belőlük, amilyenekké te tettél, jobbakat, ha sikerül. Már nem vagyok csendben. Megtaláltam a hangomat a tanításban. Minden egyes korrekció, amit adok, a te bölcsességedet hordozza magában. Minden egyes diák, akit képzek, a te örökségedet tiszteleg. Minden lövés, amit leadok, minden tanítás, minden élet, amit a képzéssel segítek megmenteni, téged él.
Köszönöm, hogy láttál, amikor mások átnéztek. Köszönöm, hogy tanítottál, amikor mások elutasítottak. Köszönöm, hogy hittél, amikor mások kételkedtek. Amíg újra találkozunk, északi csillag, a te szellemed. A követ súllyal nehezített levelet elhelyezte, felállt és utoljára végig simította az iránytű tetoválását. Voss egy esernyővel közeledett, ahogy az eső elkezdett hullani. Puha, gyengéd, olyan eső, mintha a világ sírna veled. Csendben álltak együtt, két harcos tisztelgett azelőttük, akik formálták őket. Hosszú pillanat után Voss átnyújtott neki egy mappát. Ez ma reggel érkezett a ISOC-tól. Benne egy hivatalos dokumentum volt. Marcus Hale posztumusz előléptetése parancsnokká, Navy Cross kitüntetés bátorságért, egy idézet, amely magában foglalta Elena képzését, és egy fotó egy falról a Debgru főhadiszállásán, egy emlékműfalról kövekbe vésett nevekkel. Marcus North Star Hale parancsnok, mentor, harcos, legenda alatta. Elena Thorne, PO1 szellemkiképzett, első 4000 méteres igazolt találat 2023-ban. Elena az ujjával végig simította a nevét. Könnyek között mosolygott. Megcsináltuk, Marcus. Együtt. Az eső erősebben hullott. Együtt álltak az esernyő alatt. Két harcos, fehér sírkövek mezőjén a szolgálat és az áldozat súlya vett körül minket, és azt a megértést, hogy bizonyos adósságokat soha nem lehet visszafizetni, csak kivételes életek megélésével lehet tiszteletben tartani. Elena hangja halk, de határozott volt. Azt mondják, a leghosszabb út egyetlen lépéssel kezdődik. A leghosszabb lövés egyetlen lélegzettel kezdődik. És a legnagyobb örökség egyetlen tanárral kezdődik, aki hitt, amikor senki más. Utoljára a sírra nézett. Ez neked szól, északi csillag, a te szellemedtől, és minden diákért, aki tovább visz minket azokra a csatákra, amelyeket soha nem fogunk látni. Az örökség tovább ér, a küldetés folytatódik. Együtt sétáltak a temetőben, ahogy a nap áttört a felhőkön, hosszú árnyékokat vetve a fehér sírkövek soraira. Mögöttük Marcus Hale sírja csendesen és tiszteltként állt, előttük valahol e falakon túl 27 diák várt, hogy tanuljon, növekedjen, az Excellence következő generációjává váljon. Elena Thorne megtette az lehetetlen lövést, de ami még fontosabb, megtanulta, hogy a legnagyobb lövészethez nem méterekben mérik. Az életekben mérték, amelyeket megérintett, a diákokban, akiket képzett, az örökségben, amit továbbadott. Marcus Hale megtanította őt kivételesnek lenni, most ő tanítaná ugyanezt másoknak. Egy diák, egy lövés, egy betartott ígéret. A szellem megtalálta a hangját, és annak a hangnak az vízhangja tovább élt a harcosok generációin keresztül, akik soha nem fogják tudni a nevét, de az ő leckéit viszik majd azokra a csatákra, amelyeket ő soha nem fog látni. Megteszik azokat a lövéseket, amelyekről tanította őket, hogy elhiggyék, lehetségesek. Mert ez az örökség jelentése. Nem emlékművek vagy érmek vagy rekordok, amelyeket végül megdöntenek, hanem a tudás csendes átadása egyik harcostól a másiknak, a tanár-diák-tanár végtelen láncolata. Az ígéret, hogy a kiválóság, ha egyszer elérték, soha nem felejtődik el. Marcus Hale ezt adta neki, most ő adja a világnak. 6 évvel később a rekord 6 évig állt, 143 precíziós lövész végzett Elena Thorne programjában, 23-an nők voltak. Mindannyian továbbvitték az alapokat, amit Marcus Hale tanított az oktatójuknak hegyekben és sivatagokban, ahol a kudarc halált jelentett. 2029-ben Morgan Reeves első osztályú tengerész, Elena egyik első női diákja megdöntötte a 4000 méteres rekordot egy 4247 méteres igazolt találattal titkosított terepen zajló harci műveletek során. Amikor megkérdezték, hogyan lőtte le, Reeves egyszerűen így válaszolt. Az oktatóm megtanított arra, hogy az lehetetlen, csak olyan matek, amit még senki sem oldott meg. Ezért megoldottam. Elena Thorne 2031-ben vonult vissza az aktív szolgálattól parancsnoki ranggal.
Soha nem keresett elismerést, soha nem adott interjút, soha nem írt memoárt, csak csendesen, kitartóan tanított, ugyanazzal a csendes kiválósággal, amely a Löw Master Chief Garrett Foss 2025-ben vonult nyugdíjba. Hátralévő éveit a veteránokat támogató szervezetek önkénteseként töltötte, fiatal női katonákat mentorált, és bárkinek elmesélte, aki hajlandó volt meghallgatni. Azt a napot, amikor egy csendes asszony, Elena Thorne megtanította neki, hogy az erénynek nincs neme. 2033-ban 73 évesen békésen hunyt el. Temetésén Elena szólalt fel az egyik azon kevés alkalommal, amikor nyilvánosan beszélt szolgálatáról. Master Chief Foss megtanította nekem, hogy az, ha tévedünk, megbocsájtható, de ha makacsul kitartunk a tévedésben, az megbocsájthatatlan. Ő megváltozott, fejlődött. Az az apa lett, akinek a lánya érdemelt volna még akkor is, ha ő sosem láthatta. Ez az igazi bátorság. Nem az, hogy jól célzunk, hanem hogy tisztán látunk. Staff Sergeant Cord Raven 2025-ben hagyta el a hadsereget és polgári lövészoktató lett. Soha nem hagyta abba a diákoknak mesélni arról a napról, amikor látta, hogy egy nő, akit kigúnyolt, olyan lövést adott le, amit lehetetlennek tartott. A büszkeség, mondta nekik, az a távolság közted és az excellence között. Azon a napon, amikor elengedtem az enyémet, elkezdtem igazán tanulni. Az a Barrett MRA puska, amit Elena használt a 4000 méteres lövéshez, a floridai Fort Pierce-ben a Navy SEAL Múzeumba került. Egy kis tábla mellette ezt olvassa. Első megerősített 4000 méteres találat. PO1 Elena Thorne 2023. június. Az excellence nem ismer határokat. De Elena igazi öröksége nem a múzeumokban, nem a rekordokban, még csak nem is a történelmet író 4000 méteres lövésben rejlett. Az a tanteremben volt. Az ideges diákok ravasz elsütő billentyű nyomásának türelmes javításában volt. A szél olvasásának csendes magyarázatában, ami a zavart megértéssé változtatta. Abban a pillanatban volt, amikor egy fiatal lövész, akár férfi, akár nő nem számított, leadta első lehetetlen lövését, és rájött, hogy az egyetlen igazi határ az, amit saját magának szabott. Ez volt Marcus Hale öröksége, amelyet Elena Thorne keresztül adott tovább minden általa képzett diákban, és minden általuk azután képzett diákban tovább terjedve. A leghosszabb lövés egyetlen lélegzettel kezdődött. A legnagyobb örökség egyetlen tanárral kezdődött, aki hitt, amikor senki más. És a küldetés, az igazi küldetés soha nem ért véget. Csak tovább ment, harcostól harcosnak, generációról generációra, csendes, mint egy szellem, de hangos, mint a mennydörgés abban, ahogyan megváltoztatta az embereket. Köszönöm, hogy végighallgattátok ezt a videót. Igazán nagyra értékelem minden percet, amit itt töltöttetek velem. Jelenleg épp úton vagyunk az első mérföldkő, az 1000 feliratkozó elérése felé. Ha a történetek, amiket mesélek, akár csak egy kicsit is megérintettek titeket, kérlek támogassatok egy kattintással a feliratkozás gombra. Minden egyes feliratkozás óriási motivációt jelent számomra, hogy továbbra is írjak, és újabb értékes történeteket hozzak el nektek. Találkozunk a következő videóban.